mai videóban arról fogok beszélni, hogy én fiatalként hogyan látom itthon a jövőt, mert hogy rendben, hogy kormányváltás volt, és mint mindenki tudja, azért a 16 év Orbán kormányzás alatt nagyon lement az ország szintje, a békossággal elmondhatni szépen finoman, és hát tudjuk, hogy ennyi évvel le is vagyunk maradva a többi uniós országtól, illetve azt is, hogy nem egy év alatt fogja az új kormány ezt a rendetlenséget megoldani. Mivel az előző kormány látszólag a fiatalokat támogatta, de csak látszólag, hogy SZIA-mentesség 3%-os hitel, az SZIA-mentességgel nem voltunk előrébb, mai napig egyébként nem vagyunk előrébb, a 3%-os hitellel szintén nem vagyunk előrébb, mert ilyen a bérekből egyszerűen nem tudja az ember megengedni magának, hogy unblock még egy hitelt is felvegyen, úgyhogy ezek az intézkedések nem igazán jöttek be, mint látható is nagyon-nagyon sok fiatal egyébként kiment, és lehet, hogy még a mai napig úgy gondolkodik, hogy nem feltétlenül szeretné itt leélni az életét, mert ugyebár az ország rendbetétele az nagyon hosszas idő. Egyébként a bérek alakulása nem csak a fiatalokat érinti, mindenkit érint, és nagyon lent van egyébként a bér mindenhol. Nyilván vegyük ki az orvosok fizetését, vegyük ki az ügyvédek fizetését, stb. Egy átlag riaszos munkavállaló nem fog többet keresni 350 000 forintnál, ami egyébként nagyon-nagyon kevés, hiszen ha belegondolunk abba, hogy egy albérlet 250 000 körül van Pesten, akkor ez brutális, illetve persze költözzön az ember vidékre, de vidéken még inkább nincsen egyébként munkalehetőség, és talán megkeresed azt a 300-350 000 forintot a gyárban, 3 műszakban. Az én korosztályomnak pedig ez nem élet, hiszen ebből a pénzből egyébként nem lehet megélni. Úgy gondolom, hogy valamilyen mértékben kellene szabályozni, hogy egy albérlet ne legyen annyi, mint egyébként egy fizetés, mert hogy nem tudja az ember megengedni magának igazából, és fiatalként például, hogyha nincs olyan szülői háttered, akkor igazából ezeket a dolgokat nem is tudod megoldani, és ahhoz is, hogy kivegyél egy albérletet, hitelt kell felvenned, ami borzasztó. Saját ingatlanról pedig egyébként ne is álmodjon a fiatal, ha csak nincs olyan anyagi hátterű családja, mert egyébként szintén lehetetlen, amit már említettem is, hogy konkrétan hiába szeretne az ember, még hitelt sem tud felvenni, úgyhogy eléggé rossz a helyzet egyébként így fiatalként, és hiába vagyunk egyébként szapulva, hogy örüljünk, hogy nekünk milyen könnyű. Nem, egyébként nagyon stresszes fiatalnak lenni, mert nincs az a stabilitás, ami annak idején volt. Tehát, hogy fix munkahely, mert manapság már bármikor elbocsátják az embert, tök mindegy, hogy lehúzott akár 20 évet ott a cégnél. Nem az van, hogy tényleg megbeszélik, hogy mi a probléma, mert egyébként jó munkaerő az adott személy, hanem szépen elbocsátják, és jön a másik. Mert hogy ugye a munkaerőpiacon egyébként hatalmas a hiány is, viszont hatalmas a munkanélküliség is, hiszen 300 000 forintért nem fog az ember elmenni gyárba dolgozni, úgyhogy teljesen megalázó módon bánnak ott az emberrel. Főleg nem a fiatal nem fog elmenni, akkor inkább elkezd valami online akármit, és abból fogja a kenyerét keresni. Vagy esetleg kimegy külföldre, ahol ténylegesen dupla, tripla fizetéseket tud kapni ugyanazzal, vagy ugyanazért a munkáért. Úgy gondolom, hogy az élelmiszerárak még mindig itthon egyébként a legdrágábbak. Ha azt nézzük, hogy mennyi egy átlagfizetés, akár egy szomszédos országban, és ha az ember átmegy Romániába, konkrétan tudok egy példát mondani, az Ariel mosó kapszula féláron van. Tehát féláron tudod megvenni kint Romániában, mint itthon egy DM-be, itthon egy Rosszmanba, vagy akárhol. Ráadás, a minősége az pedig jobb, mint az itthoninak. Szóval én úgy gondolom, hogy ha az új kormány ezen ciklusában nem fogja tudni az országot jobb felé vinni, valamilyen mértékben is, vagy valami javulást mutatva, akkor a fiatal még mindig úgy lesz, hogy ki fog menni, mert úgy érzi magát, hogy nincsen
megbecsülve sem anyagilag, sem emberileg. De szerintem ez minden korosztályban így van, nagyon sok mindenki érezheti ugyanezt. Viszont amiről már beszéltem is korábban, hogy még a fiatal azt mondja, hogy rendben, akkor pakolom a cuccomat, akár még családostul is, addig lehetséges, hogy egy középkorú személy nem fogja ugyanezt megtenni, mert hogy ő másban nőtt fel, és neki nem ez a norma úgymond, hogy felállok és ott hagyom az egész dolgot, és belevágok egy teljesen újba, ami egyébként nekem lelkileg jobb.